kukoricát. Na most nagyon vigyázzunk, mert itt már van. Ez a hosnyal. Látod, milyen szép? Nem, ez nem levesszük, ez a hosnyája. Hát, ha akarod, akkor a harisnyája. Ha akarod, akkor a szoknyája, de szerintem le fogjuk venni. Nem, csak hosnyája. Jó, akkor legyen a szoknyája, de hogy tesszük akkor rá a haját? Mert nézed meg, mi van itt, mi bújik a kukorica alatt. Nézed itt a szép szőke haja a kukoricának. Láttad már? Látod, milyen szép haja van? Ne vedd le, mert abból csinálunk neki haját. Így. Ezt is levesszük, így. Hát ennek a kukoricának nagyon kicsi a haja. Mikor én kicsi voltam, akkor hosszú. Erre vigyázni kell, mert ha nem vigyázol, akkor elromlik a szép baba. Kell neki csinálni. Kezd lába. Szervusz, Alexandra! Én vagyok a csutka baba. La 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 la, la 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 la, la la la, la la la. Jó, akkor nem. És itt lesz neki, ide is lehet tenni még egy, ha akarod, hogy sok ruhája legyen. Ja! Tessék! Jó. Teszünk neki szemet is? Valamiből? Úgy. Jaj, de jó.